119 millió forintos hiánnyal tervezte meg 2010-es költségvetését a Kálló-Semjéni önkormányzat. A városvezetés szerint a gazdálkodásnak köszönhetően a hiány az év végére csökkent, a büdzsé alakulását azonban jelentősen befolyásolta a belvízhelyzet. A csapadékos időjárás egész évben jelentős problémákat okozott a településen. A másodfokú belvízvédelmi készültség óta csaknem 3,5 millió forintba, éves szinten pedig közel 6 millió forintba került a belterületek védelme. Rendkívül csapadékos volt az időjárás, ez kihozta a belvízelvezető rendszer, csapadékvízelvezető rendszerek hiányosságait, mind a településen kívül, mind azon belül. Ennek a megoldására egy terv áll rendelkezésünkre, ezt megpróbáljuk megvalósítani. Mondanom sem kell, hogy ez több 100 millió forintba kerülne, ezt az önkormányzat önmaga nem tudja megvalósítani, várjuk azokat a pályázati kiírásokat, ami nekünk ehhez segítséget tud nyújtani. A város tavalyi fontosabb beruházásai között a vízműtelep felújítása mellett a település ivóvíz csatorna hálózatának fejlesztése is szerepel, az újabb szakaszok kiépítésével összesen mintegy 7 kilométer hosszan. Több mint 200 milliós beruházás, majd 300 milliós beruházásról van szó, ez már több éve folytatódik, tehát több évnek az eredménye az, hogy ide eljutottunk, ez az egyik beruházásunk. A másik beruházásunk az egy piac kialakítása lenne. A piac beruházásnál új közbeszerzést kellett kialakítanunk. A városvezetés 2011-re jelentősebb beruházásokat nem ütemez. A tervek szerint többek között egészségházat alakítanak ki, a régi mozi épületének felújításával pedig közösségi házzal bővítik az infrastruktúrát.